Sziasztok, Tudja 31 vagyok, és ma nem egy átlagos videót fogok csinálni, hanem egy Team Fortress-eset. Kezdő vagyok még nagyon, de hát nézzétek el, hát akkor vágjunk is bele. Oké. Follow me, doctor. Follow me, doktor. Mondod engem. Kövess csak, doktor. Azaz. Nem az alapdolgokat. A többi dolgot nem igazán. Ja, az haver. Igen, ott van. Shit. Kell tölteni. Gyere medik. Oszrat, anyás. Francba. Gyerünk, medik. Siessen, hogyha már újra éled. Esetleg. Kövikörben nem tudom, szerintem egy képvel leszek, azt szeretjük. Csak úgy mondom, hogy én rendes pénzért nem fogok venni a fegyvereket, ha csak nincs olyan minden, csak rendes pénzért lehet venni, akkor írjatok komikon, hogy nem tudom. Akkor medikeljünk. Na, ügyi. Anyás. Na jössz innen, csíra. Gyere, Doki. Azt tudom, hogy ez egy német, aki egy őrült, tiszta, minden ilyen... Bazeg. Most nem érek rá beszélni, nagyon koncentrálok, bocsánat. Ajándék töltő. Nem tudom mi ez. Igazából. Bocs. Nem is kövikörbe spy-jal leszek. De nekem mindig vagy, hogy nem tudott adni szupererőt, és hát ilyen halhatatlanságot. Pedig folyamatosan töltöttem meg killet, mindegy. Ebben még nem vagyok teljesen tisztában, hogy mikor kapom meg, de én általában ilyenkor szoktam megkapni. A francba. Ez így nem megy. Nyilván. Te is. Betűvel ugye lehet hívni mediket, de nem azt mondom, hogy ellenséges medik. Sikerült. És most kaptam, ja nem, ez csak a nyereségnél kapsz ilyen szart. Yeah baby, yeah. Kiválasztunk valami jó kis kasztot, a másik kedvenc kasztom az a Spy. Hát én ezt az órát annyira nem szeretem. De van az a másik óra, amelyik csak akkor, hogy te találtad. Tehát így. Ezt ugye a gépekre rá lehet szerelni, kiszívja rögtön így, mint hogyha vírus nyomnánk a gépre, de az nem túl jó dolog. És van a kés, hát akkor jobb kell legyünk láthatatlanok. Csak láthatatlanban nem lehet késem. Die. Gyerünk.
Ez nem ért össze. Ugye át lehet még a spy-ba alakulni különféle emberekké az ellenséges csapatot, csak hogyha ugye hátrafelé mész velük szembe, az egy kicsit feltűnő. Tehát így azt rögtön kiszúrják multiba. Elkezdenek lőni, ha te vagy akkor, vagy hogyha abban a csapatban vagy, akkor nem sebződsz. De hogyha meg a spy vagy ugye, akkor meg fullba sebződsz, egyébként ez olyan dinka, hát folyamatosan engem követ, úgymond. Na gyerünk. Szívassuk meg valakit. Bocsi. Aha, tudjátok mikor engedeli lesz meg. Érdekes hangján. És itt látni lehet a spy-okat, ennek olyan masszia van a Spyrónak. És ugye ez egy piromániás gyerek. Hát ez nem jött össze. Majd meglátjuk, hogy mit teszel rá. Ez hogy spy-jal, hogy tudom kiírtani össze a szart. Oh, fá. Ott gurult a feje. Ott csúnya pofáz ment a hényi. Ami tök jól megcsinálták ezeket szerintem. Ez nagyon jó lett. Hogy még az ordításoknál is mozog szája ráadásul jól. Az már jó. Na most nézzük meg, merre is kell menni. Ó, nem arra megyek. Ó, bakker, azt akartam, pedig láthatatlan akartam lenni. Ó, baby. Ez jó lesz. Nézzük közben, hogy hogy működik. Először, ha vedik még fegyvere, de már killeltem vele én is multiba. Ugye most singlebe vagyok full. Mindenhová szét szoktam lőni, bárhol felrobbanhat. Ó, nem lesz ez a zsedek egy G-Jump síkon. Na lépek, ott lezárok. Karantént csinálok. Tenni fel is robbantam a karantént. Ennyi. Anyás. Ez lekapott, ez rendesen lekapott. Higgyé csak. Maradok ezzel a kasztal, most egy kicsit játszunk ezzel. Mert szeretem az M32-t, mondjuk ez nem biztos, hogy játszanák közül. Ugye ez kitalált játék. Ó, már kezdik a kapturálást, tehát ez milyen gonoszság már. És azt hiszem haladnak, igen. Lerakunk oda úgymond C4-et. Mert azt szeretik. Nagyon szeretik. Talán a szerelővel leszünk, vagyis hát nem tudom, hogy is hívják magyarul, de azzal leszünk, ez olyan, hogy tudjátok, hogy tud lerakni műszereket. Már engem már ezek nagyon idegesítenek, és veszem a példájukat, én is kacsok leszek. És a C++-t az nagyon jó szokott általában lenni. Fogadjunk, ez a... nem. Azt hittem ez a Spyro szokott lenni. Elnézést. Nem sokára abba hagyom a videót, hogy esetleg egy gameplay vagy egy második videós lesz, mert az baj, hogy ugye 15 perceket töltetek föl, máskor is a szerverkészítésről az volt a szar. Tehát nem biztos, hogy el fogok tőletek köszönni, akkor pont, amikor bevágom.